Nagy az eltérés a közvéleménykutatások mérései között. A Nézőpont intézet szerint a Fidesz-KDNP, míg a Publikus intézet szerint az Egyesült Ellenzék vezet a biztos pártválasztók körében. Egy felmérése hivatkozva a miniszterelnök egy rendezvényen azt mondta, hogy a kormány oldala 2022-es országgyűlési választás esélyese, de hozzátette, az ilyen korai fölényes vezetésnek veszélyei is vannak. Győzzünk! Így ünnepelte Orbán Viktor a Fidesz-KDNP újabb kétharmados győzelmét 2018-ban. Az alkotmányozó többség ugyan kérdéses a következő ciklusban, de a miniszterelnök szerint 2022-ben is a jelenlegi kormány oldalnak áll a zászló. Esélyesként nyerni az mindig könnyebb, mint esélytelenül. Elemzés, tervezés és munka. A kormányfő szerint ez a kulcs az újabb sikerhez. Orbán Viktor azt is leszögezte, hogy a baloldali listával szembeni nagy arányú vezetés veszélyes dolog. A futballban is szokták mondani, hogy ha egy núra vezetsz túl korán a meccs elején, az nem jó. Számosokból föltüzeli az ellenfelet, téged is elbizakodottá tesz, megfordulha a hadiszerencse, és így tovább. A kormányfő a Nézőpont számaira gondolt, ami legutóbb vaskos fölényt mért a kormánypártoknak. Az intézet vezetője azonban azt mondta a híradónknak, a választási eredmény a kampány dinamikájától függ. Függ attól, hogy a fideszes választók érzik-e a tétjét a választásnak, és aktívak lesznek-e, elmennek, leadják-e a voksukat, illetve ugyanígy az ellenzéki választók, ha esetleg az a helyzet alakulna ki, hogy Márki-Zay Pétert nem tartják mégse kedvelt miniszterelnöküknek, annak lehet egy demobilizációs hatása is. Legfrissebb kutatásában a Publikus intézet 4-5%-pontos előnyt mér. Igaz, ők az ellenzék részére. Pulai András szerint az előválasztás érdemi változás hozott az erőviszonyokban. Az igazi változás az akkor volt, amikor az ellenzék elkezdte az összefogást és az előválasztási kampányt. Tehát nem az előválasztás kimenete és nem az előválasztás eredménye hozott új szavazókat az ellenzéki oldal számára, hanem maga az előválasztás léte és az, hogy azzal is mutatták, hogy milyen szorosan összefogtak. A Publikushoz hasonlóan az Avec Research is az ellenzéki listát méri első helyre, egészen pontosan 4%-ponttal. Ez egy nagy kiki meccs, ez a dolog lényege. Tehát mindkét erő nyerhet a mostani számok alapján. Van esélye az ellenzéknek is, és ahogy Orbán Viktor mondta, van esélyük, én így fordítom inkább le a mondatát, hogy van esélyük nekik is. Többször is pontatlanok voltak a közvéleménykutatók, és részben ezért a hitelességük is veszélybe került. Erről már a politikai elemző beszélt híradónknak. Nagy Attila Tibor úgy véli, hogy nem lesz újabb kétharmad. Pártpolitikai koncentrálódást figyelhetünk meg Magyarország politikájában, és épp ezért valószínűtlen, hogy a Fidesznek megint kétharmada lesz, hogy aztán melyik tudja a kormányzási többséget megszerezni, na erről nyilván nem tudok előre nyilatkozni. A 2022-es országgyűlési választásig már kevesebb, mint fél év van hátra.